Most múlik pontosan felvétel Gabikával. Yeah. Szóval. Most múlik pontosan. Engedem, hadd menjen. Szaladjon kifelé belőle, hozzám egyetlen. Nem vagy itt jó helyen, nem vagy való nekem. Villámlik, mennydörög, ez tényleg szerelem. Látom, hogy elsuhan, felettem egy madár. Tátongott szívében, szöget csőrében, talmaszál. Magamat ringatom, míg landol egy almafán. Az Isten götében, almabort inhalál. Vágtad még tovább veled az égen, az álmok foltos indián lován. Egy tájtott szívre meg a konyak kézben. Szabadság és ingovár, azóta szüntelen, őt látom mindenhol. Mellettem nézek a távolba, otthonom kőpokol. Szilánkos mennyország, folyékony torz tükör, Szent János bogarak, fényében tündököl. Ennyi! Köszönjük szépen a figyelmet! Csumi! Majd jelentkezünk!